A föld az a talpalatnyi, mert ennyi jár egy embernek, annyi, ahol megvetheti a lábát. Akinek ennél több van, annak óriási módon nőtt meg a felelőssége. A föld, melyen apáid vére folyt. Tudjuk-e, hol folyt apáink vére? Tudjuk-e, hogy a Donkanyar másoknak talpalatnyi földje volt? Akik visszajöttek fagyottan, vánszorogva, bugdácsolva, ők tudják. Megtanultuk tőlük. Apáink vére itt is folyt, mikor el akarták venni tőlük a földjüket, azt a talpalatnyit. Apáink kiömlő vére összekeveredett a tatár, török, német, orosz és más magyar hordák vérével. Nagyon kemény lett ez a föld. A haza ott van, ahol a házaink állnak, ahol az emberek állnak egymás mellett, olyan szorosan, hogy idegen nem fér közéjük. Vagy ha idegen téved közéjük, beleolvad a sorba. A magyar nem szeret beleolvadni, csak olvasztani. Ezért vesznek el annyian, és ezért szenvednek annyian, akik nincsenek idehaza. Ezért kell nekünk haza a magasban. Haza az, ahol a táncoló lábak döngölik a földet. Haza az, ahol kenyeret terem a föld. Haza az, ahol magyarnak mondjuk az afrikai gólyát, ahol dalolunk a villásfarkú fecskékről. Ahol magyar növény az új világból hozott paprika. Ahol ugyanazon a nyelven beszélnek a kövek és téglák. Ahol egy magyar megáll, bárhol a világon, ott egy talpalatnyi haza van. Haza az, ahol bölcspapunk szavaival szólva, akár rosszul is érezhetjük magunkat. És mi értjük ezt. Nehezen bírjuk egymást mi magyarok, de akik mégis összefognak, azok fölforgatják az egész világot. Ebben a hazában helye van mindenkinek, akit a többi elfogad, mert mi bárkit és bármit megolvasztunk, beolvasztunk, eltüntetünk, s bárkivel, az édes testvérünkkel is összekülönbözünk. Olyan erősen tapad talpunkhoz a haza, hogy olyanok vagyunk, mint a földbe gyökerezett, barázdát szántó, sírva vergődő kerecsenmadár, ki egyszer a mezőre lecsapott, s többé már nem bír visszatérni, eget hasítani, pedig addig úgy tudta, hogy nincsen is lába.